Nekem Trianon leginkább a sírokról és a bölcsökről szól. Nekem Trianon a családi gyökereim egy részéről szól. Nekem mindig ez a kis szőke is nagyon jut eszembe. Kiúszta magát, ránézett a román határőrre, és azt mondta, hogy az a neve, hogy az 1000 éves Magyarország emléke. Mondták mindig, hogy úgy menjetek fürödni, hogy nehogy átmenjetek, mert az a gumi, ami a közepén van kikötve, az a határ, ahol átmentek, a jogok lőnek már rátok. Milyen fura, hogy a szlovák himnusz egy magyar népdal. Aki nem tiszteli, nem ismeri és nem szereti a múltját, annak szerintem jövője sincs. Ez is Trianon.